Karanc Katalin. Új vendégek érkeztek a Siófoki közvasúttal. Itt vannak a legújabb hírek. Itt vannak a legújabb hírek. Itt ebben a hídabban minden megtalálnak. Itt töltik a pénzüket kaszinóban, spire. Gyere, Lili, a kamáig tartanak, és most ne tudjuk nézni a bemutatót. Jó van, csak ne siess már! Gyere már! Nézd meg, milyen szép ez a hely. Hallod, Bibot, most jönnek a Marosmentszertől. Itt kell lennünk új érkezéshez. Biztos leszünk sokkal biztosan, hogy önök van elvár. Aztán nem nőstülni akar, és pláne egy manőkkel. Én nem szerelmes akarok elég. De ki tudja. Művész legközi játékokat fog bemutatni Tusák János, akadémiai pirotechnikus, aki elmond 18-án fogja bemutatni művészetét. A járók mérsékeltek lesznek. Figyelj, figyelj! Művész legközi játékok Siófokon! Kisasszonyok, smell, kezdődik a bemutató. Nézd, ott van a vízhesszerű. Mennyi gond, én szegény bolond, ó mennyi szaladás érzem lett, ami ilyen szóval. Nézzük a szaladat. Mennyi gond, ó én szegény bolond, ó mennyi szaladás érzem lett, amíg együtt van a szóval. Egészen nagy vagyok, én vagyok, mégis komolyan a nézet, majd ki szolgálat a nézet. Hiszen magát megnézni már az is egyről. Magán mindig minden olyan fáj. Nem hiába szereti a minden Isten. Mondja, hogy közülnek semmi volt, mint a tovább. És ma vette azt a Istennek a fiát. Mert az enyém olyan, mint a jó. Pedig egy forint egyben volt. Naponta délután felöltöm új ruhát, és apró látom limeget, kis párát vállal belemet, új furniát. Egy kávéházba lesz, hozzám elém az imat, a motorúszáját érni valahol. Mondja, kedves senki, hol dolgoztak ön, hiszen magát megnézni már az is egy öröm. Magán mindig minden olyan fáj. Nem hiába szereti a minden Isten. Én is annyit kiadok, hogy az más rendelő. 120 forint volt legalább ez az egy fő. És a buszom a repülőre flém. Fizetek majd május 1-én. Gyere, Bibot, itt kezdődik a bemutató. Milyen bemutató? Nem bolgol, nem tudod, hogy biztosítani most, hogy a bemutató megszerűző. Párizsén olasztják. Nem is hallottam. Viszont azt figyelem, hogy tökéletes fogadásokat tartanak Siófokon a Pesti Művésztársaság ügyvédjétől. Igen, én is hallottam, hogy tettek. De még jó volt, hogy olyan Nem csak a szép asszonyok érdekelnek. Látod, hogy bizonyos ennyire elmegy. Nem láttam, de mondtam. Az innen nem mindenki. Kedves hölgyeim és uraim! Váltunk meg szalomos fürdőruha modelleit láthatják a csinos hölgyeken. Felhívom a tisztelt hölgyek és urak figyelmét, hogy legjobb úriházak kisasszonyait mutatják be modelljeiket. Jól neveltségüket csak eleganciájuk bújja felől, amit az én divatiskolámban sajátítottak el, Fázsi háztanárok segítségével. Itt láthatjuk az első két modellt, amely a viktoriánus kor ruhájában keverednek. Megmutatva azt, hogy mennyire elegánsak voltak ezek a ruhák, igazi költemények, de sajnos sportolásra, igazi küldözésre nem voltak alkalmas. Lili, szerinted ez a mama korosztálya? Nem. Szerintem a mama azt mondja, hogy ez pontosan akár anyjára való. Elsőként ezt a rózsaszín modellt mutatnám be önöknek. A viktoriánus kor jegyében ez a gyönyörű temperrózsaszín fürdőruhánk akár egy elegáns nappali ruha is lehetne, csak fürdőzéshez igazították.
felső része és a nadrágocskát valódi brüsszeli csíkkel díszíti. Mint láthatjuk, ez a modell is magán hordozza a kornak megfelelően zárt, diszkrét szabásvonalat. Anyaga praktikus, könnyű. A rózsaszín igen kedvelt divatszín ebben a korban, melyet fiatalok és középkorú hölgyek egyaránt viselhetnek. A gyönyörű kalap nem csak a naptól óvta a hölgyeket, hanem a kor divatja szerint nélkülözhetetlen kelléke a társasági megjelenések. A mai kor hölgyének a fürdőzésen igazán nehézkes darabnak tűnik, de a kíváncsi férfi szemek elől így védekeznek a fiúval. Másodiknak ebből a korból ezt a vanília színű modellt mutatnám be önöknek. Anyaga könnyű, szellős nyári anyag, melyet valódi brüsszeli csipke díszít, selyemszatén szalagokkal mastakkal. A felső rész dúsan díszített csipkével, a nyakánál kísér zárt megoldással készült. Ez a modell igazi tánzata a elegáns nappali ruhának, ezért a hölgyek akár egészet viselhetnek a strandon, hiszen védve vannak az erős napfényben, és a nagy melegben a szanyagba is megszállnak. Nem kell félni attól, hogy a hölgyek megfáznak, hiszen a trópusi melegben még jótékony hatása is van a nedves textilanyagnak. A ruha alsó része bokánál is zárt, tehát a kíváncsi férfi szemeknek máshogy kell a női csábítás kaplójeleit keresni. A fantasztikusan szép gyönyörű kalap brüsszeli csipkével díszítve valóban nappali romanciát képviselők ebben az összeállításban. A következő modellek már a modern mai nő szabadságvágyát fejezik ki, díszítve csodálatos csipkékkel és szalagocskákkal. Igazi bezondás, a lágy esésű anyagok, különleges színek, finom árnyalatok, igazi élményen nézelődőknek is. De szabásukban a fürdőzés élményét nem nehezítve már a mai modern felfogást képviseli. A Balaton kéksége és mélysége jelenik meg ebben a sötétkék színben. A felső rész kabátkája a fehér betéttel elegánsan egészíti ki a fürdőruha együttest. Gombolás megoldása biztosítja, hogy úszás közben a hölgyek biztonságban érezzék magukat. A gombocskák eleganciát kölcsönöz ennek az egyébként különleges szabású fürdőruhának. A nadrág már térdelen záródik, amely megmutatja a női láb szépségét. A hajat pedig egy elegáns fejfákkal rögzített kendő pedig, amely a gyönyörű hajkoronát védi. Századunk nőinek bátorságát jeleníti meg tervezők ebben az összeállításban. A kisasszony fürdőruhája igazi fiatalos modell. Színében, formájában a kor szellemét közvetíti. Anyaga pamutvászon, ami tartást ad a ruhának, könnyen szárad. A kedves fecskefarkat illusztráló kabátka a fehér díszítéssel bátor tervezői megoldás. A nadrág itt is megmutatja a kecses lábakat, a felső pedig a nőiességet hangsúlyozza. A fehér díszítés kiemeljen nyár divatos színét, a pirosat. A fejtetőt csinos kis sapka védi az erős napsugarattól. Ez már igazán fürdőzéshez való kalap, nem annyira kemény, mint a korábbi korok fejtetői. Ma már a hölgyek csak nappali viseletben hordják a széles karimájú díszített kalapokat. Harmadik modellünket nem csak fiatalos hölgyeknek, hanem fiatalos középkorúaknak szánt. Talán kissé konzervatívnak tűnhet a színe, de szabása az újabb vonalakat mutatja be. Az ujja már úgy lett kialakítva, hogy viselőjét már semmi ne zavarja úszás közben. Ezt akár versenyúszáshoz is ajánlhatjuk a hölgyeknek. A karján elegáns hajtásokkal piékkel, melynek szélét pasztoldíszítéssel álmodta meg a tervező. Derékban az öblezi biztonságosság, díszítése pedig érdekesség. A nadrág hossza lehetővé teszi, hogy a nyári D-vitamin szükségletet így módon is belünkessük. Ma már a hölgyek nem félnek a barnulástól, az egészséges életszemlélet a divat. A napfényét, a hölgyek hajszínét kis sapkácska óvja. A következő egy finom vészszín, a légies könnyedség és a visszafogott elegáncia képviselője. Visszaköszön a viktóriánus kor gyönyörű brüsszeli csípke díszítése. Nemes egyszerűsége már a mai kor divatjának az eleganciát mutatja be. Megtervezésekor nosztalgiáztunk a közelmúlt divatján, ami díszítésével varázsolta el a hölgyeket. Színe kapcsán szinte érezzük a kellemes vanília illatot, a finom fagylaltot, a leány krémes sütemények illatát. Fiatalos modellünket könnyű anyaga miatt a vízisportot szeretnék hölgyeknek ajánljuk. A kis csipkés sapka a nap elleni védelmet szolgálja, de egyben eleganciát is kölcsönít ennek az együttesnek. Nézd azt a csinos barnákot, és jobb nézd azon a frütösség, csajén szelet, csodás fehér bőr. Látom már, kinézted a libringet. Az nem biztos. Nézd azt a másik gyönyörűséget. És ha a fekta?
következő modellek már az eljövendő évszázadban darabjai, amelyek a modern nő szabadságvágyát fejezik. Rendezőink már a jövőt álmodták bele a modellekben. Talán mondhatjuk futurisztikusnak is. Szinte kihívó mondhatnám Mondénak is, ha megoldásaiban nem lenne ennyire elegáns. A vállak szabadok, amik ma még furcsáhatnak. A nyak alatti kivágás mélyen, mint korábban. A csipkék helyett katétszalagocskákkal vannak szívsebe. Ha egy kicsit jobban megnézik, a keresztbe átfutó sejemszalagok különös gondossággal vannak felvarva az üdezöld anyagra. A merész az újkor stílus irányzatának megfelelően rövid alsórészt tartozik hozzá, amely könnyű mozgást biztosít a túszáshoz is. Deréknál kis övecske takarja az alsó és a ruha felső rész találkozását, amely egyben hangsúlyt is ad a derékvonalra. A karok szabadon vannak, nadrág szoknyácska hossza már csak cömpözékig ér. Ilyet korábban nem láthattunk. A nap eleje köszön vissza ezen a színű szállításon. A nyári színvilága a fiatalos könnyed szabásvonalat, így a sportoláshoz alkalmazkodik. A merész rövid alsó és különleges gallér megoldás igazi újdonsága. Mit láthatjuk a gallér aszimmetrikus megoldása, ahogy az egyik vállat szinte teljesen szabadon hagyja. Igazán kacérviselek. Igazán bátor hölgyeknek ajánljuk. Különleges dísze a díszítő hullámos szalag, amely sötét készínére szinte magára vonza a figyelő tekintetet. Mindkét modell a fiatalos sportos hölgyeknek ajánlott, a jövő század asszonyainak, akik az újkor szellemét akarják követni. Tervezőnk szerint már a jövő század asszonyok akár autót, repülőt is vezetnek, így a sportolás az előlép fontos szerepet jut majd. Remélem azonban a hölgyek továbbra is ragaszkodnak majd a nőies megjelenések terében, ezekben a szerepekben is. Íme egy olyan modell, amelyre korábban nem sokan számítottak. A piros pottyos anyagot eddig nem nagyon láthatnánk szaloni bemutatókán. Szerettük volna a fiatalos külföldi hölgyek figyelmét felhívni arra, hogy merésznek tűnő vidéki stílusra akár divatot is teremthetnek. Ez a fürdőruha csipke díszítéssel, elegáns különleges gallérmotó szabásával megfelel az elvárásoknak. A fejbántmasni a szép hölgyek arcára és hajára irányítja a tekintetünket. Remélem felfedezik benne azt a szándékunkat, hogy urbánus viseltet a vidéki stílusegyekre szeretnék különlegessé tenni. Ezek a ruhák a jövő stílusegyét gondozzák magukon. Szalonunk az őszi kollekcióját az új stílusnak szenteli. Ünnepi, hétköznapi és utcai viseltekben forradalmian új szabásokat mutatnak majd be a főnök számára. Drága Monika, gyönyörű hölgyeket hozott a bemutatóra. Csak barátom, csak nem nősülni készül. Az még alá sem biztos, de alaposan körül akarok nézni. Azt nagyon jól teszi, hiszen még a végén megégeti magát. Pontosan ezt akarom elkerülni, hiszen minél több csinos lányzát ismerek meg, annál kevésbé akarok nősülni. Artur bácsikám mondogatta mindig, hogy én nem nősülök soha. Reméljük, hogy Pesti Szalonomban is találkozunk önökkel, és kedvet csináltuk azt, hogy az általunk készített ruhákkal egészítsük ki rovatárunkat. További kellemes